könyvbemutatóról, illetve beharangozni szeretnénk egy új könyvet. Az Óhazából az új világba című sorozat második kötete kerül nyomdába nem sokára, és ha minden igaz, itt van a vonalba a két szerkesztője ennek a könyvnek, Bakos Réka és dr. Fenyvesi Anna. A Rékával már a közelmúltban egyszer beszélgettünk, amikor megjelent az első kötet, és Pittsburghben volt a bemutatója. Kedves Réka, kedves Anna, sok szeretettel köszöntelek itt a Bocskai Rádió hullámhosszán. Remélem, hogy hallottok engem. Szervusztok! Szia Zsolt, nagyon szépen köszönjük a meghívást, és mi is köszöntjük a kedves hallgatókat. Köszönöm szépen, én is köszöntöm a hallgatókat. Igen, úgy látszik, hogy a hang is, kép is végre sikerült, hogy összeálljon. Itt egy kicsit izgultam, mert a kép először nem jött be, de hála Istennek minden jó sikerült. Kedves Anna, először hozzád fordulok, mert ha múltkor nem volt lehetőségünk, hogy veled is beszélgessünk. Kérlek szépen foglald össze a könyvnek a tartalmát, lényegét, hogy indult el ez az interjú, nem interjú sorozat, hanem megemlékezések, kutatásoknak az eredményeképpen alakult az első kötet, és úgy látom, hogy olyan nagy fogadtatása volt, hogy nem engedték, hogy leálljatok. Kérlek szépen, Anna, röviden mutasd be az első kötetet, és hogy haladtatok idáig. Igen, köszönöm szépen. Hát több mint egy évvel ezelőtt indult ez az egész vállalkozás. Egy Facebook csoportból nőtt ki. Ez nagyon jó példája szerintem annak, hogy a Facebookból jó dolgok is származhatnak. És ezt a Facebook csoportot, ahonnan kinőtt a könyv, az Réka alapította egy másik magyarországi családfa kutatóval, a Szabon Jánossal, és ők hozták létre ezt a csoportot, aminek az a címe, mint a könyvnek is, hogy Óhazából az új világba, illetve van neki egy angol címe is, hogy Hungarian Roots and American Dreams, és ebben a csoportban a február végi indulástól elkezdtek dőlni az emberek, magyarországiak is, amerikaiak is, és Amerikából amerikai magyarok is, illetve egynyelvű amerikaiak is, mert egyetlen dolog kötötte össze őket, de ez nagyon-nagyon szorosan, hogy mindenki a saját családját kutatta, többnyire ilyen interneten kutatták a családjukat, tehát a familysearch.org-on és egyéb internetes adatbázisokon keresztül, és a családjukban mindenkinek az közös volt a hátterében, hogy valaki Magyarországról emigrált az USA-ba, illetve több esetben vissza is jöttek. És ugye az Amerikában élő amerikaiak a Magyarországon maradt családtagokat keresték, illetve velük vették fel a kapcsolatot, sokszor ilyen nagy évtizedekkel későbbi összeborulások, újra egymást felfedezték a családtagok. Ilyen történeteink vannak, illetve a magyarországi részről pedig valaki mondjuk ugye megtalálja, hogy merre járt a dédapja 100 évvel ezelőtt, ugye ez Réka esetében is pont így volt, az ő dédapja kiment és aztán visszajött, illetve hát vannak olyanok, akiknek mondjuk a dédszülőknek a testvére ment ki, és akkor azoknak a leszármazottjával vették most fel a kapcsolatot, és akkor ebből a csoportból gyakorlatilag egy 7 vagy 10 nap alatt kinőtt az az ötlet, hogy csináljunk ebből könyvet, és hát ezt az ötletet már én hoztam a történetbe, én bölcsész vagyok, és hát nekem az agyam egyből ilyen bölcsész kezdett el forogni. Hát ez nagyon jó, mert ezúttal úgymond egy könyv, egy érték teremtődött. Említetted az előbb Rékát, most hozzá fogok fordulni, hogy egy kicsit beszéljen erről a saját motivációról. Legelőször miért kezdtél el kutatni úgymond a felmenőkért, elődökért, akik éppen Amerikába jöttek? Ez nagyon érdekes kérdés, Zsolt. Pont nemrég beszélgettem egy diplomamunkát író egyetemistával, aki megkérdezte, hogy mikor kezdtem el családfát kutatni, és nem tudtam neki megmondani. Tehát nekem már általános iskolában volt családfám, én kifaggattam a nagyszüleimet, és hál' Istennek mindegyikük annyira jó szívvel emlékezett vissza a saját nagyszüleire, a saját dédszüleire, és aztán 3-4 éve kezdtem el aktívan foglalkozni ezzel, amikor már az Anna által említett internetes oldalak is ezt lehetővé tették,
és ahogy elkezdtem dokumentumokra bukkani, például a dédanyám hajólevelére, ugye Ellis Islandről, onnantól kezdve igazából nem volt megállás, és mindent tudni akartam arról, hogy a dédszüleim, tehát az anyai ágon a dédapám és a dédanyám hol laktak, mit dolgoztak, mit csináltak az alatt a nagyjából 10 év alatt, amit kint töltöttek Amerikában. Én úgy gondolom, hogy a családfakutatás ez egy olyan dolog, hogyha az ember egyszer belefog, akkor nagyon nehezen tud belőle kiverekedni, inkább ez egy ilyen szenvedélyé válik, ami élete végéig tart. Megalakult a Facebook csoport, ha jól tudom, most már közel 1000 tagja vagy a körüli tagja van. Megvoltak az emberek, akik nagyon kíváncsiak voltak a felmenőikre. Közben jött Anna, kitalálta, hogy ezt hogy kéne összerakni. Erről meséljetek nekem egy kicsit, erről a szerkesztői munkáról. Mi alapján döntöttétek el, hogy kinek a sztoria fog bekerülni az első kötetbe, utána nem sokára a következő kötetbe is? Hát ezt úgy eléggé szabadon kezeltük ezt a kérdést, azt hiszem, hogy gyakorlatilag földobtuk a csoportba a kérdést, hogy ki az, aki meg szeretné írni a családjának a történetét, és akkor azokat a történeteket befogadtuk, illetve hát volt egy pár ember, akinek így a nyakára jártunk, mert tudtuk, hogy milyen jó története van, mert amikor így kezdődött a csoport, akkor így mindenki, amikor belépett, akkor ilyen nagyon-nagyon lelkesen, ilyen több képernyős posztokat írtak, mert beposztolták a fotókat, és akkor tudtuk, hogy ki az, akinek nagyon érdekes története van. És akkor így gyakorlatilag elkezdtek dőlni a történetek, ugye írtunk egy ilyen szerzői útmutatót, hogy körülbelül milyen fajta szöveget várunk, ebből ugye, itt ugye főleg olyan emberekről van szó, akik nem nagyon írtak így életükbe, tehát nem bölcsészek, nem újságírók, nem foglalkoznak írással, és akkor az volt az alapinstrukció, hogy úgy írják meg a történetet, ahogy mondjuk egy barátjuknak elmesélnék. Tehát ilyen csevegős stílusban, hogy a történet a fontos, és ugye a történetnek mindig van eleje, közepe, vége, tehát ebben már nem mentünk bele, csak az, hogy tulajdonképpen ez az elgondolást, hogy ahogy elmesélnéd, és akkor egészen jó történeteket kaptunk. Azt hiszem áprilisban kezdtek bejönni a történetek, és gyakorlatilag augusztus 10-én zártuk le a listát, hogy na akkor már többet nem tudunk befogadni. Ez alatt az idő alatt persze már ugye szerkesztettünk, fordítottunk, lektoráltattuk, meg szedtük össze a képeket, tehát azért ez elég nagy munka volt, mert ugye párhuzamosan 2 kötet is készült, a magyar nyelvű változat, illetve az angol nyelvű változat. A 2 változat között tényleg csak a nyelv a különbség, teljesen úgy néz ki mind a 2, most mindjárt Réka bemutatja, és bent, tehát ugyanannyi oldal, ugyanúgy néz ki minden oldal. És akkor... Fantasztikusan néz ki. Most 2 dologra kérdeznék vissza. Az egyik a lektorálás, a másik meg a fordítás. A lektorálás szempontjából lehet, hogy sokan emberek, jó kutatók, jól utána tudtak nézni, hogy mi is az a történet, de lehet, hogy nem tudnak jól írni. Ezt segítettétek nekük, hogy egy kicsit olvashatóbb, szerethetőbb szöveg legyen, történet, illetve a fordítással kapcsolatosan, hogy az emberek azok csak Magyarországról jelentkeztek ebbe a csoportba, vagy innen Amerikából is, mennyire tudták úgymond az egyik vagy a másik nyelvet, vagy mindenki tud mind a 2-t, vagy hogy működött ez, és mire volt szükség? Az első kötetben a szerzőink nagyjából 2/3 ő magyarországi magyar, tehát az ősei hazatértek Magyarországra vagy a környező országokba, és nagyjából 1/3 volt magyar származású amerikai, közülük nem sokan beszélnek már magyarul, tehát ők angol nyelven írták meg a történeteiket, a magyarországiak pedig magyarul. Mindenkitől azt kértük, hogy az elsődlegesen használt nyelvén írjon, mert úgy hangzik természetesen. És arra nagyon figyeltünk, Zsolt, hogy ezek a történetek tényleg, ahogy Anna is említette, a saját hangjukon, a saját szavaikkal szólaljanak meg, és ezeknek az egyedi hangokat mi nem is akartuk a szerkesztéssel elvenni, tehát ott tényleg inkább a nyelvhelyességre figyeltünk, hogy a történetek struktúrája jól legyen, tehát jól követhető legyen, de minimálisan szerkesztettünk bele, mert tényleg ezeket az egyedi hangokat szerettük volna megőrizni, és akkor a magyar történeteket mi fordítottuk angolra, illetve az angol nyelven megírt történeteket mi fordítottuk magyarra, és a 2 nyelvi lektor ezeknek a csiszolásában segített. Fantasztikus. A múltkor, mikor beszélgettünk, akkor túl voltatok a pittsburghi
könyvbemutatón, azt hiszem az itt Amerikában az első könyvbemutató volt, ami személyesen és online is volt. Arra lennék kíváncsi, hogy még milyen utóélete volt a könyveknek, volt-e itt még könyvbemutató Amerikába, illetve otthon, Magyarországon milyen fogadtatása volt, merre jártatok a könyvekkel? Hát Magyarországon is tartottunk egy könyvbemutatót, itt Szegeden, én szegedi vagyok, és hát néhány szerzőnk is Szegeden volt. Én a múlt fél évet egyébként augusztus közepétől január közepéig Amerikában töltöttem, egy Fulbright ösztöndíjjal voltam a Nyugat-Virginia államban, Morgantownban, és hát ugye azért szerettem volna én is itt lenni nyilvánvalóan a saját könyvbemutatónkon, ezért megvártuk, hogy hazajöjjek január közepén, és akkor február elején megtartottuk a szegedi könyvbemutatót, és akkor ez nagyon nagy sikerű könyvbemutató volt a szegedi Agórában, ahol egy 130 fős befogadó teremben kb. 140-en voltak, tehát volt, aki már csak és hát tényleg nagyon nagy siker volt, ezt nem akarok itt szerénykedni, tényleg az volt. És aztán voltunk a Győrben egy beszélgetésen, és voltunk Tatán egy beszélgetésen a könyvről, ez már ugye nem hívtuk könyvben bemutatónak, hanem csak ilyen beszélgettünk a könyvekről. Győrbe az egyetemen a levéltárosok hívtak meg minket egy ilyen előadássorozatba, és Tatán pedig a Városi Könyvtár volt. Városi Könyvtárban, igen. Könyvtárban szintén egy ilyen beszélgetés. Nagyon örülök, hogy tényleg otthon is fogadtatása volt, nem csak minket hoz izgalomba az ilyen hídképző könyvek, sztorik, ami úgymond az óhaza és az új világ között teremt kapcsolatot. De éppen ezekről a kapcsolatokról kérdeznék most következőképpen, hogy ez a kutatás az embereknek, úgymond a résztvevőknek, akik leírták a sztoriukat, találtak-e, fedeztek-e fel új rokonokat itt az óceánnak egyik vagy a másik partján? Valami érdekes sztorit tudtok-e mesélni ezzel kapcsolatosan? Több olyan történetünk is van, Zsolt, ahol egy fénykép nyomán találtak egymásra, vagy elmentek az amerikaiak a faluba, ahol az őseik születtek, és akkor a pap vezette őket a rokonokhoz. Én elmondom a saját történetemet, mert szerintem az is nagyon izgalmas. Én ugye minden dokumentumot megpróbáltam beszerezni a dédszüleim kintartózkodásáról, és az 1910-es népszámlálási íven egy ugyanolyan vezeték nevű férfi és nő élt velük Pittsburghben, a Wakefield Street-en, Deák András, és ez azért nem tűnt fel nekem elsőre, mert a dédszüleim falujába 5 családot telepítettek be annak idején, és a Deák, mint vezetéknév, az rendkívül gyakori volt, de azért csak megkérdeztem aztán ricsén a rokonokat, hogy tudják-e, hogy ki az a Deák András ott a dédszüleimmel, és akkor mondták, hogy persze, hát ez a dédapád öccse. És én ezt nem tudtam, tehát én tudtam mindig, hogy a dédszüleim kim voltak Amerikában és hazatértek, de az valahogy kimaradt a családi legendáriumból a mi részünkről, hogy az ő öccse is kint, és ők kint is maradtak, és 5 gyermekük született, és ezt 2 éve derült ki számomra, és rögtön megpróbáltam felkutatni a leszármazottakat, és azt hiszem egy ilyen 3 hét próbálkozás után sikerült az egyikükkel felvenni a kapcsolatot, és Pittsburghben tavaly a könyvbemutató kapcsán találkoztunk velük először. Anyukámnak a másodunok, a testvére Frank, ő megírta a saját családjuk történetét egyébként az első kötetbe, és most először fognak jönni Magyarországra 1 hét múlva pont. Szóval ez számunkra, ez a kutatás meg a könyv, ez egy nagyon fontos mérföldkő volt családi szempontból is, nem csak szakmailag. Hát a végén lehet, hogy annyi szál és annyi érdekesség derül ki annak a személynek az utazásáról, meg amerikai létéről, hogy maga egy történet is beleférhet egy könyvbe, külön nem muszáj többet összegyűjteni. Apropó többet összegyűjteni, hány sztori fért bele az első kötetbe, és hány a másodikba? 48, bocs. Mondjad, Anna, bocs. Ja. Az első kötetben 48 sztori volt, és a második kötetben éppen a napokban számoltuk össze, azt hiszem 54 vagy 55 lesz. Ez még nem egészen biztos, mert körülbelül 10 hiányzik, még az összes többi az már bejött, és hát a 10 van még függőbe, tehát maximum 55 sztorink lesz, és hát én
persze nyilván most ugye ebben teljesen benne vagyok, ugye éjjel-nappal szerkesztek, fordítok, és ezekben a történetekben élek, de most teljesen úgy érzem, hogy ez a másik kötet, ez még izgalmasabb lesz, tehát olyan elképesztő történetek vannak benne, hogy hú, nagyon lesz. Nagyon fantasztikus, és látom rajtatok, hogy mennyire beleélitek magatokat, hogy megjelenjen a második kötet is. Meséljetek nekem erről a második kötetnek a kiadásáról, hol tartotok, mit szeretnétek elérni? Ugye, ahogy Anna is említette, ilyen 52-54 történetünk lesz a második kötetben. Az első kötetet a kivándorlási hullámokra fűztük föl. Ugye a századforduló nagy kivándorlási hullám, a dípis kivándorlási hullám és az 56-os. Ezt a második kötetet pedig a magyar helyekre Amerikában úgymond, tehát mik voltak azok a városok, települések, amelyek fontos szerepet játszottak az amerikai magyarság életében, és akkor itt beszélhetünk Hazelwoodról, Pittsburghben, a Little Hungary-ről, New Yorkban, de az egészen kicsi településekről is, például, mint Himmlerville vagy Árpád-hont, tehát azt szerettük volna, hogy ezek az amerikai magyarok szempontjából fontos földrajzi helyek is megjelennének a könyvben, és tulajdonképpen nem csak idő, hanem térben is keretbe foglalják ezeket a történeteket, úgyhogy közel 30 ilyen jelentős helyszínt is be fogunk mutatni a második kötetben a több mint 50 történet mellett. Kérlek szépen, most egyet vagy kettőt ragadjatok ki a második kötetből, melyik a legizgalmasabb történet, vagy legalábbis egy ízelítőt, hogyha nem akarjátok elmesélni, hogy az emberek vásárolják majd meg, de csak a kíváncsiságukat csavarjátok fel. Hát én egy nagyon röviden beszeretném mutatni azt a helyet, amiről én írtam. Nekem nincsenek amerikás felmenőim, vagy a családomban nem volt senki, aki kiment, úgyhogy én mindig ilyen kutatós történeteket írtam a kettőt az első kötetbe, és most egyet. És ez a történet a Kelet-Kentucky államban található Himmlerville, története, illetve hát ez egy pici városka, ott ugye az Appalache-hegység végtelen kis völgyei között fekszik, és most gyakorlatilag egy icipici település, amit már nem is Himmlerville-nek hívnak, hanem Beauty, Kentucky. Viszont 100 évvel ezelőtt ott egy teljesen virágzó magyar bányász település volt, miután egy magyarországi zsidó bevándorló, a Himmler Márton megvett ott egy bányát, és külön arra ment rá, hogy oda magyar bányászokat toborozzon, és a 20-as évek elejétől egészen 1928-ig, tehát viszonylag rövid életű volt ez az egész vállalkozás, de azért egy 8 évig ott nagyon-nagyon pezsgő magyar élet volt, tehát ilyen kb. 2000 ember lakott, volt nekik iskolájuk, a jazz zenekarok 2 is, azt hiszem a baseball csapatuk, a saját postahivatalok, ugye ez Amerikában fontos, és hát egy ottani családnak, a Knaus családnak a történetét kutattam fel. Azért választottam őket, mert ugye ősszel, amikor én is jártam ott Beauty-ban, akkor fölmentünk a magyar temetőbe, ez ott a városka fölötti domboldalon található, és ott ebben a temetőben 23 nagyon-nagyon régi magyar sír van, és a 23 sírból 5 a Knaus család tagjénak a sírja, és akkor úgy elkezdtem érdeklődni, kik voltak, ugye német név, hát kiderült, hogy a Knaus Márton, ő egy sváb ember volt a Győr melletti Ikrényből, aki még Magyarországon megházasodott, és azt hiszem, úgy emlékszem, 2 gyerekükkel mentek ki így a század elején, és akkor a család nagy része tulajdonképpen életük végéig ott élt Himmlerville-ben. Uh-huh. És akkor az ő történetükön keresztül mutatom be ezt az egész települést. Nagyon érdekes szerintem. Fantasztikus, és örülök, hogy még úgy is találsz munkát, hogyha nincsenek saját felmenőid, de találsz olyan történeteket, amit már lehet azok az emberek nem tudnak maguk elmesélni, és így te megosztod mások fele. Hát gratulálok nektek mind a kettőtöknek, és az egész csoportnak, aki vállalta ezt, hogy megossza a nagy közönséggel is a saját családi történeteiket.
Mikor lesznek még könyvbemutatók, az elsőt hol lehet megvásárolni, és mikor számíthatnak a hallgatóink a másodiknak a megjelenésére? Az első kötetet azt már meg lehet vásárolni, illetve a második kötetet elő lehet rendelni, ezt Magyarországon a Brancs közösség oldalán keresztül, Amerikából pedig a Hungarian Store-on keresztül. Most egyébként kedvezményesebb is az ára az előrendelési időszakban. Könyvbemutatót pedig október közepére tervezünk. Amerikában nagyon szeretnénk Washingtonban és New Yorkban is bemutatni a kötetet, és akkor valamikor október végén, november elején pedig magyarországi bemutatót is tartani. Hát kíváncsian várom tényleg majd azokat a pontos időket, amikor itt lesztek és tartjátok. Kérlek, értesítsetek engem is, lehet, hogy el is megyek, hogy személyesen is találkozzunk. Hát nagyon-nagyon sok sikert kívánok nektek ennek a könyvnek a második kötetnek a megjelenítéséhez. Hogy gondoljátok, ez még fog menni a sorozat tovább is? Van érdeklődés, van extra sztori? Hát nem csak érdeklődés van, hanem konkrét terveink is vannak. Már egészen konkrétan körvonalazódik a harmadik kötet, a negyedik kötet, erről ezt el lehet mondani, ugye Erika? A harmadik kötetben a legendás soproni erdész nemzedékről fogunk írni csak őróluk egy kötetet. Egy szegedi amerikai kollégám éppen most interjúzza végig azokat a még élő volt soproni diákokat, ugye ez az 56-ban, akik átmentek több százan a határon, illetve több tucat tanárok is átment velük, és aztán ugye a Kanadában kötöttek ki, a Vancouverben a University of British Columbia, amelyiknek egyébként volt erdész képzése, ugye létrehozott egy soproni divíziót, a Sopron Division-t, ahol ők magyar nyelven befejezhették a tanulmányaikat, és UBC-s diplomát kaptak. Na most ő belőlük még ugye 141 soproni diák végzett a UBC-n, és belőlük még kb. 10-12-15 ember él, ugye 90-es éveiket tapossák, és velük interjúzunk, illetve a leszármazottaikkal, illetve a Sopronban is már voltunk, és a soproni oldalról is interjúkat fogunk készíteni, hogy ennek az egész nemzedéknek az öröksége tulajdonképpen mit jelent Sopronban, a UBC mit jelent, illetve az egész a magyar közélet szempontjából, mert hát azért nagyon nagy nyomot hagytak Kanadán. Ez lesz a harmadik kötetünk, és akkor Réka, mondd el a negyediket. A negyedik kötet pedig a dollártanyáról fog szólni. Egy kivándorlók egy csoportja, akik hazatértek Magyarországba, Borsodban, Nemesbik mellett megvásároltak egy nagy földterületet, és egy amerikás tanyát hoztak létre tulajdonképpen. Együtt építették a házakat, harcoltak, hogy legyen a tanyának saját iskolája, és egy dollártanyás leszármazott Szabóné Rácéva, aki egyébként a családja történetét megírta a második kötetbe, fogja ezt a negyedik kötetet megírni. Az 56-os könyv az jövő évben, 2026-ban, a dollártanyás pedig 2027-ben fog majd megjelenni. Fantasztikus, és még egyszer gratulálok nektek. A kedves hallgatóknak azt akarom mondani, hogy egészen jó könyvsorozatok alakultak ki, úgymond az amerikai, magyar embereknek a hazaköltözéséről, itt létéről, és azoknak a leszármazottairól is. Úgy, ahogy most bemutattuk az Óhazából az új világba, úgy néz ki, hogy ez is több kötetet fog megérni. Ugyanekkor tudom ajánlani a kedves hallgatóknak azt a könyvsorozatot, amit mi adtunk ki nem olyan régen, 3 kötetet ért meg a magyarnak lenni Amerikában, akik úgymond a mostani aktív embereket szólaltatta meg Antal Ferenc Ildikó, akik itt az amerikai-magyar közösségekben munkálkodnak, és ők mesélték el saját maguk az élettörténeteiket, illetve tudom ajánlani még a viszidenseket, akik most élő emberek, akik Amerikából költöztek haza, és most Magyarországon élnek. Mindegyik egy kicsit más szeletét ragadja meg az amerikai-magyar létnek. Mindenkinek tudom ajánlani, hogy ezek a könyvek után nézzenek, és bízom benne, hogy tényleg mind az összes sorozat nagyon sikeres lesz. Még ha valamit szeretnétek így búcsúzásképpen mondani? Nagyon szépen köszönjük, Zsolt, még egyszer a meghívást, mindig öröm a Bocskai Rádióban beszélgetni veled, és köszönjük a kedves hallgatóknak is az érdeklődést.
Köszönöm szépen, egy dallal folytatjuk, és akkor a következő interjúra készülünk rá alatta. A dal, amit most fogunk hallgatni, az az Ismerős arcoknak az Amerika című dala következik. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, további szép estét kívánok, szervusztok! Köszönjük szépen! Szia Zsolt! Sziasztok!